Érted? Miért nyalja az orró? És most már hallja is. Van a kis teknős béka. Ja. De bogár, ami hátára fordul. Ez is elpusztult. Hátra döntött. Kis annyi. Így fejjel lefelé egészen, mint hogyha állna a fül. Meg megrágta a fülét. Nem hagynak téged aludni, mi? A legrosszabb az a kék, ez a piros, meg ez a fekete. Itt rágja a zsebemet már mióta. Te nagyon szép vagy, nem rólad viszont okos vagy, szép vagy, jól volt. Te jó vagy? Jó vagy? Jó a zsebem? Jó? Na, most már elég. Bizonyára cérnája. Jaj! Elég műszerű, mint éjszaka. Te is ide akarsz jönni? Ölembe mi? A rendőrgazdájuk mennyire jó fog lett. majd örülni, hogyha ugyanígy fognak horkolni. Múltkor Erőszakos erő. Ádi, hogyha úgy van fáradt, és akkor